Nem fogsz már egyönni. Hogy hívják azt a zöld izét, a Peti? Cigit? Pánó úr. Csecki kujó. Ó, de milyen neve? Tudom, hol akarsz betenni. Matizom. Anyukodod, az? Geci. Nem, teszlek. Ez csak emlék, Peti. No. Hogy hívják azt a zöld cigit? Csecki kokot. No, mondd meg. To csecki kokot. Akkor meghívlak egy sörre, ha megmondod. Az kajés. Akkor 2 sörre. Kajés. 5-re. Kajés. 10-re. Hallgass. A figaz. Kajés. Akkor több nincs. Akkor nem. Akkor többet. Na jó van, 20-ra. Mi az piszt is? Adok pénzt is. Ma úr. Mi? Ma úr. Eliani? Nem, Mau. Eliani? Nem. Na de mondd ki az egészet. Ma liu. Mariu? Ano. Tokutachi? Szívtál ma olyat? Nem. Nem? Ismerj meg. Jó lehet az? Én hallottam. Eliani? Elrobbantok ma egyet? Mit? Majóan astigit. Én most látom. Nyilván egy most. Nem mersz írni. Nem, az most nem. Na jó van, Peti. Majóan astigi, meg 2 kis sör. Mit szólsz hozzá? Ez a mai menü. Na most meszkések most elkapnak-e véged? Most nem mer bejönni van egy Véged jobbra. van, véged van. Én azt hallottam, hogy kamerával lefigyelik őt, mindjárt jönnek elkapják. Most véged van. Most ha befordulsz jobbra, véged. Abból nem csinálunk kaposot. Áldogajom, lesz a köle, búcsúszatolán. Tidáságos kislány, abból nem csinálunk bombát. Hogy kell köszönni? Mindegy, nem kell közelíteni. Az a kezé földi vére. Gonna kislány. Jönnek a meszkések, Peti. Ából nem csinálunk kaposó. Ágyúgajom, lesz a kajá, búcsúszatúra. Tidáságos kislány, ából nem csinálunk kaposó. Nyolc egy fagyit? Mi? Én kapom, csak úgy. Kapsz? Vannak kislány, kislány, Nincs, amit mi kapsz fagyit. ából nem csinálunk kaposó. Diófából sejjen, diófából nem csinálunk kaposó. Vannak kislány, kislány, ából nem csinálunk kaposó. Drága szemem 13-as. Add a stopfoljon, mert hogyha több